függőleges áttört mintánkat 16 soronként ismételjük. A mintát a dekoratív ráhajtások eltolásával érjük el. Ezúttal 19 szemes ismétlődéssel dolgozunk. Először kössük le sima kötéssel az első két sort, sima sorral kezdve. A harmadik sorban kössünk simán két szemet, majd ismételjük az alábbi mintát. Két szemet simán egybe kötünk. Egy ráhajtás, négy sima szem, amíg el nem érjük az utolsó öt szemet a sorban. Ezután két szemet simán egybe kötünk, majd egy ráhajtás és három sima szem következik. Kössük le fordítottan a következő sort, majd ezt a két sort még kétszer ismételjük meg. Ezután kössük le újra sima kötéssel a két sort. A 11. sortól készítjük el a mintában való eltolódást. Először lekötünk simán 5 szemet, majd ezt a mintát ismételjük. Két szemet simán egybe kötünk, egy ráhajtás, 4 sima szem. A 11. sortól készítjük el a mintában való eltolódást. Először lekötünk simán 5 szemet, majd ezt a mintát ismételjük. Két szemet simán egybe kötünk, egy ráhajtás, 4 sima szem. A sor utolsó 8 szemét így kötjük. Két szemet simán egybe kötünk, egy ráhajtás, 6 sima szem. Lekötjük fordított szemekkel a következő sort, majd ezt az utóbbi két sort még kétszer megismételjük. Így lesz teljes a minta.